Sziasztok srácok, és ebben a videóban egy új horror játékkal fogunk játszani. Ezt egy haverom mondta, hogy játszak, szóval játszani fogunk vele, és már nagyon rég nem játszottunk horror játékot ezen a csatornán. Szóval ja. És ja, annyit tudok, hogy így kell felvenni dolgokat, meg kinyitni dolgokat, szóval ez ilyen furcsa horror játék, és ha jól tudom, akkor ezt a horror játékot nemrég csinálták. Vagy valaki. Szóval nézzünk körül. Semmit nem tudok, hol van. Csak annyit tudok, hogy lootolni kell dolgokat. Oké, ezt kérem, és itt hol van? Semmi. Oké, ezeket ki lehet nyitni? Ki lehet? Oké, nice. Elem. Oké, felvettük. Ja, igen, van egy ilyen backpackünk. Oké, erre mi van? Oké, ezeket lehet nyitni. Jó. És semmi. Let's go. Még elem, ez mi? I'm not injured. Szóval meg fognak támadni majd. Mi az? Ez ilyen hiding spot. Oké. Kicsit felveszem a hangerőt, talán hallok valamit. Jó, akkor ezt felveszünk. Ammo valamivel. Oké, ezt nem lehet felvenni. Bejövünk inkább ide. Itt el leszünk. Egy fegyver kéne. Nem tudom, hogy mi az, de kéne egy fegyver. Nagyon gyorsan. Vagy ez a szörny. Mi? Oké, láttam valamit, csukba. Szóval... Valamit van az ajtónak. Valami kinyitotta az ajtót, eskü. Vagy most izé van? Zárva? Valami kinyitotta az ajtót. Lehet, hogy ti... nincs benne ammo. Lehet, hogy ti láttátok, de valami kinyitotta az ajtót. Mi? Mi volt az? Halljátok ezt a lépéseket? Hallok lépéseket. Oké, nincs nálunk töltény. Mi az a kamera, ha? Oké. Az mi a rák? Jó. Nincs kinyitva, szóval el kell mennünk oda, ahol a szörny van, gondolom. Jó, menjünk. Googolva. Lassan, de gyorsan oda megyünk. Lassan, de gyorsan. Oké.
itt van. Ez most olyan játék, ahol mozgunk, meghal minket? Mert nem akarok mozogni akkor. Nem kapcsolom be a flashlightot, megvárjuk, hogy elmenjen. Mert ha tényleg olyan játék, akkor most végünk van. Oké, elment. Itt van bármi is? Ezt remélem én nyitottam ki. Hello? Oké, futunk. Ó, mi a rák? Oké. Let's go, abban van ammo. Hello? Oké. Meghalt. Vagy küldődött, nem tudom. Ezre kell? Let's go. Le kell mennünk most, azonnal. Egy nincs közajtott. Semmi nincs. Kell egy keycard, nem tudom valami. Talán még van lefelé. És... ez mi? Shotgun shells, oké. Nice. Oké, de nem tudom. Oké, szóval ide kell majd valami crowbar, vagy tudom valami. Oké. Nem tudom, mit mondjak, de szerintem még van fent valami, hogy ki kell lootolni, mert nem mindent lootoltam ki, szóval... Még mindig a földön van. Ezt én nyitottam ki? Most látom. Mint tudjuk, hogy azt fel fognak állni. Oké, menjünk. Na, nézzünk itt körül. Itt voltunk. Itt van. Semmi, oké. Jó. Ez kell emmónak. Na, nincsen semmi amúgy sehol. Jó, ez zárva van, nyitva van. Jó, nice. Az mi? Várjál, ez kód? Ez a keycard? Mi ez? Kód. Ó, szóval van egy jelszó valahol. Oké, ezt is jó tudni. Még ezeket nézzük meg, ebben van valami, hát nincs. Még van azt hiszem... Ó, még két ilyen szoba. Erre, na, nincs sem. Visszavonok minden. Ammo. Ó, meg még ez itt van. Semmi, és ennyi? Vagy nem, erre van, még van egy ajtó. Ezt felveszünk. Kell elem. Még több sokan ammo, azaz. Oké, ez én vagyok, azt hiszem a szörny. Nem tudom, hol van a szörny, de szerintem már felkelt. Mert tudom, hogy nem ilyen könnyű volt legyezni a szörnyezet. Mi ez? Hol van? Olyan furcsán sétál. Ó, mi ez? Nem. Zárva.
tudom, hogy mit kéne csinálni. Eltűnt a szörnyike. Mit kell csinálni? Ó, tényleg fingatunk. Oké, nem tudom mellé. Aha. Nem. Tűnés. Haló? Na úgy. Tudod mit? Vegyük fel a shotgunt. Nézzük meg, hogy milyen. Ezt eldobjuk. Azt hiszem, itt dobtam le. Nem tudom, hogy itt már fent szerintem nincs semmi, arra nem bírunk menni. Nem tudom, mit kell csinálni. Hát, ha ezzel le bírjuk lőni a izét onnan. Itt van-e valami? Ó, várj, itt vannak valami. Itt vannak még dolgok. Hát vak voltam, srácok. Vak voltam. Szóval van egy kulcsunk, az hova kell? Zár... azt tudom, hogy hova kell. Fel kell visszamennünk az emeletre, és le kell tennünk ezt, a keycardot, és a keycardot már a kulcsot ide. És ha kinyitjuk ezt, akkor ebben lesz majd a keycard, mert ki kell nyitni ezt a szobát, igaz? Igen, és egy keycard. Let's go! Na jó. De srácok, szerintem ennyi elég volt már abba a gameből. Ha akarjátok folytatást, vagy valamit, akkor csinálunk egy folytatást. De ja, szerintem ennyi elég, és szerettétek ezt a game-t, iratkozzatok fel. És igen. Viszlát, de mielőtt. Viszlátok ebből a videóból. Veled még nem végeztem pajtás. Hogy mozog?